Felséges királyom, hallgass meg egy szerencsétlen anya könyörgését. Kérlek, hallgass meg. Születésem óta itt Rátóton élek. Szeretem is a falumat. De most a fiam meg az unokám életéről van szó. Azért kell beárulnom azt a sok marhát. Nem lenne nálunk semmi hiba, ha csak egy kis eszünk volna. De a legnagyobb baj az, hogy az elöljáróink még hülyébbek, mint mi vagyunk. Így volt ez mindig, felséges király uram. Akár főispánt, akár bírót, akár tanácselnököt választottunk. Hiába választottuk a legeszesebbet. Amint beleült a hivatali székibe, rögtön kezdett hülyölni elfele. Mind. Én csak egy egyszerű parasztasszony vagyok, felség. Nem tudom, mi az oka. Talán a székekben van a baj, vagy valami másban. De most meg agyon akarják verni a Józsi fiamat. Pedig nem csinált az semmi rosszat, csak legényemben létére úgy maradt. Felséges királyom, segíts rajta, kérlek.